Referendum. Érvénytelen lett a kvóta népszavazás, mivel az érvényes szavazatok száma nem érte el az 50%-ot. A választók több mint 98%-a mondott nemet a kötelező betelepítési kvótára. Moldáv-magyar kapcsolatok. Tiszteletbeli konzulátust hozna létre Nyíregyházán a moldovai köztársaság nagykövete. Látványos megsemmisítés. Több mint 12 000 darab hamis órát foglaltak le, majd zúztak össze a NAV munkatársai Nyíregyházán. Érvénytelen lett a kvóta népszavazás, mivel az érvényes szavazatok száma nem érte el az 50%-ot. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! A Nemzeti Választási Iroda adatai szerint a választópolgárok több mint 98%-a mondott nemet a kötelező betelepítési kvótára. Szabolcs-Szatmár Bereg megyében az országos átlag felett szavaztak, tájékoztatotta a megyei közgyűlés jegyzője. Több mint 44%-os lett a részvételi arány. 3177 településen összesen 10331 szavazókörben lehetett vasárnap szavazni. Akarja-e, hogy az Európai Unió az országgyűlés hozzájárulása nélkül is előírhassa nem magyar állampolgárok Magyarországra történő kötelező betelepítését? Ez volt a népszavazásra bocsátott kérdés. Magyar vagyok, és szeretem a hazámat, és ezzel tartozom Magyarországnak. Mindenki hallott már a tévéből, sajtóból annyit, hogy le tudja szűrni a konzekvenciát, hogy miért kell eljönni. Miért fontos. Ennyi. Feltétlenül el kell jönni szavazni. Ezt tudjuk üzenni mindenkinek. Nem kell ide migráns egyáltalán. Kisvárdai szavazók ide, a Császi úti óvodába is érkeztek. Két szavazókör volt itt. A 11-es számúban szavazott a Nemzeti Fejlesztési Miniszter is. Sezták Miklós a reggeli órákban érkezett. Ebben a szavazókörben reggel 9 órára már közel 80-an voksoltak. Én azt gondolom, hogy demokráciában az embert megkérdezik, akkor igenis kötelesség, hogy eljön és szavazzon. És mint ahogy olyan sokszor elmondtuk a kampányba, mi nem szeretnénk kockáztatni, és ezért jövünk és szavazunk nemmel. Nyíregyházán a Kertvárosi Általános Iskolában is voksoltak a választópolgárok, így szavazott a megyei közgyűlés elnöke is. Sezták Oszkár szerint fontos az emberek véleményét megkérdezni. Biztos vagyok benne, hogy erősebb tárgyalási pozícióból küzdhet a kormány Brüsszelben, azok ellen a szándékok ellen, amelyek meg akarják változtatni az országunk jelenlegi képét. Szabolcs-Szatmár Bereg megyében összesen 573 szavazókörben lehetett voksolni. A megyei jegyző elmondta, az adatok feldolgozása nagyon gyors volt a térségben. A népszavazás 19 órás zárása után nem sokkal, 21 óra előtt már megvoltak a megyei eredmények. A megyei rangsorban Szabolcs-Szatmár Bereg megye a részvétel tekintetében a középmezőnyben található. Több mint 44% volt a részvételi arány. Ez települési szinten tekintve igen széles tárházat mutat. Voltak olyan települések, ahol a részvétel meghaladta a 70%-ot, viszont voltak olyan települések is, ahol 30% alatt maradt. A kiemelkedően teljesítő települések részvétel tekintetében például Baktalórántháza és Nyírbogát települések. Szabolcs-Szatmár Bereg megyében közel 458 ezeren szavazhattak volna, közülük több mint 204 ezeren éltek szavazati jogukkal. Itt is a szavazók közel 98,3%-a voksolt nemmel. Tiszteletbeli konzulátust hozna létre Nyíregyházán a moldovai köztársaság nagykövete, mivel sok moldovai halad át Szabolcs-Szatmár Bereg megyén. A diplomáciai vezető ma járt először Nyíregyházán, több megyei vezetővel értekezett. A tanácskozások alapján a közeljövőben moldáv-magyar gazdasági és kulturális együttműködések jöhetnek létre. Moldova a független államok közösségének és a Fekete-tengeri gazdasági együttműködésnek is tagja. Szabad kereskedelmi kapcsolatai vannak többek között Oroszország felé, mutatta be államát a moldovai köztársaság nagykövete. A diplomáciai vezető fél éve van Magyarországon, első vidéki útja alkalmával érkezett Nyíregyházára. Sok moldovai halad át Szabolcs-Szatmár Bereg megyén, többek között ezért szeretnénk létrehozni egy tiszteletbeli konzulátust Nyíregyházán. De nagyon fontosnak tartom az újabb és újabb testvértelepülési kapcsolatok létrehozását és a gazdasági kapcsolatok fejlesztését.
A diplomáciai vezető több Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei vezetővel értekezett. A tanácskozások alapján a közeljövőben erősödhetnek a moldáv-magyar együttműködések. Azt gondolom, hogy a nagykövetség segítségével egy üzletemberi delegációt, egy látogató programot tudunk szervezni Moldovában, megszólítva a kamarát, megyei üzletembereket, feltárni azokat a lehetőségeket, amik akár tőkebefektetésben, de leginkább kereskedelmi kapcsolatokban lehetségesek. Különös tekintettel a fák országaira, Oroszországra, nagyon sok termelőnek, különösen zöldséggyümölcs ágazatban problémát jelent az orosz embargó. Moldova ilyen szempontból egy érdekes kihívás jelenthet a kapcsolatok fejlesztése szempontjából, illetve megoldást jelenthet. Konkrét együttműködési megállapodást egyelőre nem írtak alá a felek, de a közeljövőben új moldáv-magyar kapcsolatok jöhetnek létre, hangzott el a megyeházán. Több mint 12 000 darab hamis órát foglalt le, majd semmisített meg a Nemzeti Adó- és Vámhivatal Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei vámigazgatósága. A pénzügyőrök augusztus elején a Beregsurányi határon kapták el az Ukrajnába induló szállítmányt. A NAV tájékoztatása szerint 680 millió forint bevételtől esett volna el a márka eredeti tulajdonosa, ha ezek a hamis órák piacra kerülnek. Egy kis teherautó platójáról szórták le a 12 000 darab hamis órát az orosi hulladék lerakóban. A lefoglalt órákon hamisan volt feltüntetve a gyártócég márkája, ezért a NAV megsemmisítette. Először teherautókkal, majd egy munkagéppel is áthajtottak rajtuk. Az adóhatóság célja az volt, hogy a kalórákból semmit se lehessen felhasználni, vagy a későbbiekben forgalomba hozni. Az ukrán-magyar határon próbálták meg ezt a 12 000 darab órát átléptetni, ami egyébként nem egy klasszikus csempészeti tevékenység volt, hiszen a tulajdonosuk bemutatta ezeket az órákat vámeljárás céljából, ugyanakkor viszont a kollégáink feltárták azt, hogy mind külső megjelenésük, mind a csomagolások alapján valószínűsíthetően hamis termékekről van szó. Megkérve a jogtulajdonosnak a szakértő véleményét, ez be is bizonyosodott, úgyhogy természetesen az Európai Uniós szabályok alapján nem engedhetjük meg, hogy ezek piaci forgalomba kerüljenek. Az uniós normák szerint a Nemzeti Adó- és Vámhivatal eljárhat az ilyen csempészárok ügyében, ugyanis a hamis megjelölésű termékek előállítói és az azzal kereskedők többnyire adózás nélkül végzik a tevékenységüket, hangzott el a sajtótájékoztatón. A megsemmisítés az ugye hármas feltétel kell az uniós jogszabály szerint, tehát hogy kimondja a jogtulajdonos, hogy ezek az órák hamisítványok, hozzájárul ezeknek a megsemmisítéséhez, illetve az áru szállítója, birtokosa szintén elismeri a jogsértés tényét, tehát hogy ezek hamisítványok, és ő is hozzájárul ennek a megsemmisítéséhez. A NAV beszámolója szerint a jogsérelem ebben az esetben mintegy 680 millió forint, ami azt jelenti, hogy ennyi bevételtől esett volna el a márka eredeti tulajdonosa, ha ezek a hamis órák a piacra kerülnek. Hármaskaramból történt ma reggel a Kemecsei úton Bodóhegynél. A balesetben egy személy megsérült, őt a mentők kórházba szállították. A karambolban érintett mindhárom gépkocsiban jelentős anyagi kár keletkezett. A rendőrség vizsgálja a baleset körülményeit. Osztják az eszközöket a Digitális Nyíregyháza nyerteseinek. A programról hamarosan, előtte nézzük a híradó további témáit. Több mint 27 millió forint értékben ajándékozott műszereket a LEGO Kft. Alapítványa a Józsa András Oktatókórháznak. Laparoszkópos tornyot és videogasztroszkóp berendezést kapott a gyermekosztály, így ezentúl sokkal több betegséget tudnak diagnosztizálni a csecsemőknél, és egyszerűbbek lesznek a műtétek is. Hazai pályán szenvedett 8 pontos vereséget a Nyíregyháza Blue Sharks. Siska János együttese az NB1B harmadik fordulójában a Tiszaújvárost fogadta, és a vendégek 73-65-ös győzelemmel távoztak a Continental Arénából. Osztják az eszközöket a Digitális Nyíregyháza nyerteseinek. 1550 darab notebookra és 480 darab táblagépre lehetett pályázni. A nagycsaládosok, a megváltozott munkaképességűek, álláskeresők vannak a nyertesek között, de cél, hogy az aktív idősek digitális írás tudása is fejlődjön, így ők sem maradtak ki a lehetőségből. Mint ismerte, a modellprogramban Nyíregyháza volt az első, ahol kormányzati támogatással elindulhatott a digitális pályázat.
Ilyen digitális eszközöket nyert 1940 háztartás a digitális Nyíregyháza pályázatán. Egy háztartás egy eszközt kaphatott leginkább a nagycsaládosok, a gyermeküket egyedül nevelők, a megváltozott munkaképességűek, az álláskeresők pályázhattak. A program célja, hogy a lakosság fejlessze digitális tudását, valamint az álláskeresők nagyobb eséllyel jelenhessenek meg a munkaerőpiacon. Az eszközöket a napokban vehetik át a nyertesek. Laptopokra Lenovo típusú eszközök, illetve HP eszközök kerülnek átadásra a pályázók részére. Ezek nagyértékű eszközök mindegyik, és komolyan fel vannak szerelve operációs rendszerekkel, Windows 10 alapú eszközökről van szó, és azon kívül, hogy egy Office programcsomag is rendelkezésre áll, különböző programok is feltöltésre kerültek, így például említhetném a NAV-os nyomtatványkitöltő programok, ezek mind olyan célokat szolgálnak, hogy a munkaerőpiacon való részvételt segítsék. Nyíregyháza volt az első a kormányzati programban, ahol elindult a digitális fejlesztés. Cél, hogy a hátrányos helyzetű családok mellett az aktív időskorúakat is bevonják, illetve, hogy ne csak eszközt, hanem használható tudást is nyújtsanak a résztvevőknek. Ezért egy digitális kompetenciafejlesztő képzés is elindulhat. A programban nem csak családokat, hanem intézményeket is támogattak. 7 nyíregyházi és 6 járási iskolába összesen 830 notebook kerül. Több mint 27 millió forint értékben ajándékozott műszereket a LEGO Kft. Alapítványa a József András Oktatókórháznak. Laparoszkópos tornyot és videogasztroszkóp berendezést kapott a gyermekosztály, így ezentúl sokkal több betegséget tudnak diagnosztizálni a csecsemőknél, és egyszerűbbek lesznek a műtétek is. Laparoszkópos torony és gasztroszkópos vizsgálóeszköz. A jövő fejlesztésének nevezte ezeket a műszereket Adorján Gusztáv főigazgató. A LEGO Kft. Ajándékai nagy segítséget jelentenek a gyermeksebészetnek, ugyanis Európában jelenleg ezek az elérhető legmodernebb eszközök. A főigazgató elmondása szerint a közel 27 millió forint értékű adomány azért is nagy érték a József András Oktatókórház számára, mert önerőből nem tudták volna megvásárolni. Intézményünkben 15 ágyon gyermeksebészet működik, már egy megfelelő műszerparkkal, ezzel a műszerrel még jobbá tudjuk tenni, illetve nagyon komoly endokrinológiai részlegünk van, kivizsgálásunk van, tehát gyakorlatilag itt is tudjuk ezt a gasztroszkópiát használni. Azt gondolom, hogy a szakembereink rendelkezésre állnak, és még egyszer nagyon szépen meg szeretnénk köszönni az ötletadónknak, a legjobb szép csoportnak azt, hogy elmúlt évben is egészségügyi egy mentőautó adományozása, és ebbe az évben pedig ennek a műszer adományozásával járul hozzá a kisbetegeknek a gyógyulásához. Az új eszközök a gyermeksebészeti beavatkozásoknál jelentenek nagy segítséget. Ezentúl kisbehatoláson keresztül tudnak majd diagnosztizálni és operálni csecsemőket is, közölte Dicső Ferenc, a gyermekosztály főorvosa. A műszerekkel gyomor- és bélrendszeri átvizsgálásokra is van lehetőség ezentúl, amellyel megállapíthatják a liszt vagy tejérzékenységet, de végezhetnek akár vakbélműtétet és fejlődési rendellenességeket is diagnosztizálhatnak, hangzott el a rendezvényen. A LEGO Kft. Alapítványa a dolgozók ötleteit valósítja meg, így volt ez a mostani adományozásnál is. Idén Ruzsinszki Takács Ilona tervét támogatták. Megkérdeztük a kórházat, hogy pontosan mire van szükség és miért. Nálunk ez a projekt, a projektek kezelése úgy zajlik, hogy a kollégáink adják be a terveket. Az üzemi tanács az, aki elbírálja, és az üzemi tanács viszi tovább a LEGO alapítványa felé. Ugyanezt a folyamatot jártuk be ezzel a kezdeményezéssel is természetesen, és szerencsére támogatást kaptunk. Utána kezdett a beszerzésünk azzal foglalkozni, hogy megtalálják ezt az eszközt, és a legjobb, legrövidebb időn belül üzembe is tudjuk helyezni. A nyíregyházi legógyárban 2800-an dolgoznak, de ez a szám folyamatosan emelkedik, közölte a gyárigazgató. Hozzátette, a cég fontosnak tartja a térségben a társadalmi felelősségvállalást, és mivel a gyerekek a jövő építői, ezért segítenek minél többször a József András Oktatókórháznak. A tapasztalatok átadásával és önkéntes munkával sokat segíthetik társadalmunkat a 60 év felettiek. Október 1-én az Idősek Világnapján Újfehértón is köszöntötték a nyugdíjasokat. A rendezvényen az 50 és 60 éve házasságot kötött párokat is ünnepelték. Nagy szükség van önökre. Szükségünk van mind arra a sok élettapasztalatra, arra a higgadt bölcsességre, amivel csak is önök rendelkeznek. Arra a türelemre, elfogadásra, ahogy tanítanak és nevelnek bennünket,
nevelik gyermekeiket és unokáikat. Ezekkel a szavakkal köszöntötte az újfehértói időskorúakat a térség országgyűlési képviselője Simon Miklós, aki ünnepi beszédében az idős emberek munkáját, kitartását méltatta. A mai kor társadalmának fokmérője, hogyan viszonyul az idősekhez, hogyan törődik velük. Újfehértón figyelemmel kísérik mindennapjaikat és segítik a szépkorúakat. Nappali ellátószolgálatot és bentlakásos idős otthont is működtetnek helyben. Ez évtől most már állandó, nem idéglenes bentlakásos otthonunk van. Ez 27 fő számára nyújt ellátási lehetőséget. Legalább még ennyire lenne szükségünk, hogy akiknek igénye van Újfehértón erre, az mindenféleképpen be tudjon kerülni. A városban több nyugdíjas egyesületet is támogat az önkormányzat, hiszen fontos, hogy a 60 év felettiek is aktívak maradjanak, részt vegyenek a közösségi életben és hasznosan töltsék idejüket. Van 7 unokánk, 3 felnőtt gyerekünk, úgyhogy mi megtaláltuk a nagy örömet, meg nagyon sokat kirándulunk, a lehetőségeink, egészségállapotunkhoz bizonyítva. Nagyon jól, mi nagyon élvezzük ezt a nyugdíjas életet. A vámosi házaspár 50 éve kötött házasságot, az ünnepségen őket is köszöntötték. Valamikor jó pár évvel ezelőtt magam is csodálkozva vagy odafigyeléssel hallgattam egy 75 éves házassági évfordulókat, Tirpák házaspárt, ahol a férfit kérdezték, hogy mi a titka, azt mondta, hogy ő a felesége főztjét soha nem sózta utána. Azt gondolom, hogy ebben minden benne van, ez találó. 1991-ben nyilvánította az ENSZ október 1-jét az idősek világnapjává. Napjainkban 600 millió idős ember él a világon, számuk 2025-re akár megkétszereződhet. Hazai pályán szenvedett 8 pontos vereséget a Nyíregyháza Blue Sharks. Siska János együttese az NB1B harmadik fordulójában a Tiszaújvárost fogadta, és a vendégek 73-65-ös győzelemmel távoztak a Continental Arénából. A kék cápák szerdán HEP kupa mérkőzésen Debrecenben lépnek pályára. A hazaiak kezdték jobban a meccset, de a vendégek nem engedték meglépni ellenfelüket, sőt az első negyedet 22-19-re a Tiszaújváros nyerte. A második 10 perc 2 ponttal a borsodiaké lett, akik elsősorban az első félidőben 5 triplát elsüllyesztő Madár András pontjaira építhettek. A harmadik negyedben 8 perc alatt mindössze 4 pontot dobott a Nyíregyháza, akkor úgy tűnt, hogy eldőlt a mérkőzés. A folytatásban azonban egy 17-0-ás szakasz produkáltak a kék cápák, akik a vezetést is átvették. A Tiszaújváros azonban újítani tudott, és végül 8 pontos győzelmet aratott a sokat hibázó házigazda ellen. Nem vagyok elégedett a csapat teljesítményével, nem úgy harapunk hazai pályán, ez az előző békés meccsen is úgy kezdődött, nem tudunk egyszerűen felpörögni, nem ezt vártam a csapattól. A hazaiak csapatkapitánya szerint a vendégek akarata érvényesült a mérkőzés nagyobbik részében, és ez vezetett a nyíregyháziak vereségéhez. Rendkívül csalódott vagyok, mert így veszítettük el a mérkőzést. Én úgy gondolom, hogy beleszürkültünk a Tiszaújvárosnak a játékába, illetve elkövettük azokat a hibákat, amiket ki akartak ők kényszeríteni a letámadó zónájukkal. Volt egy holdpontunk, azt hiszem 4-5 percig nem dobtunk kosarat, ez semmiféleképpen, tehát ez nem megengedhető. A vendégek edzője kiemelte azt, hogy a nyíregyháziak mínusz 14 pontról tudtak fordítani, és örült annak, hogy a hajrában az ő akaratuk érvényesült. Szépen felszívták magukat, azt kell mondjam, az utolsó negyedben, és amit azt gondoltunk, hogy magabiztosan tudunk hozni a játékunkkal, itt egy kicsit az a támadó játékunk szétesett. Vagyis hát azt kell mondanom, hogy az ígyszereket hagytuk ki, tehát mondhatjuk azt, hogy a Nyíregyháza hibákra készített, és akkor utána ők ezt megbosszulták. Talán fizikálisan én azt mondom, hogy a végén jobban bírtunk, és talán jobban koncentráltunk a végén fejben. Három forduló után két csapat, a Hódmezővásárhely és a budapesti Honvéd 100%-os az NB1B keleti csoportjában. A Nyíregyháza egy győzelemmel és 2 vereséggel a 8. helyen áll. A hétvégén nem rendeznek bajnoki fordulót. A kék cápák szerdán HEP kupa mérkőzésen a Debrecen NB2-es csapatának otthonában lépnek pályára. Erre állt a Kisvárda Master Góda a labdarúgó NB2 tabelláján. Révész Attila együttese a 12. fordulóban 3-0-ra nyert Zalaegerszegen.
A Nyíregyháza Spartakusz hazai pályán 1-1-es döntetlent játszott a Soroksárral, és a 24 pontos Kisvárda, valamint a 23 pontos Balmazújváros mögött 21 ponttal a harmadik a táblázaton. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer néhány mondatban. Érvénytelen lett a kvóta népszavazás, mivel az érvényes szavazatok száma nem érte el az 50%-ot. A Nemzeti Választási Iroda adatai szerint a választópolgárok több mint 98%-a mondott nemet a kötelező betelepítési kvótára. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében az országos átlag felett szavaztak, tájékoztatott a megyei közgyűlés jegyzője, több mint 44%-os lett a részvételi arány. Tiszteletbeli konzulátust hozna létre Nyíregyházán a Moldovai Köztársaság nagykövete, mivel sok moldovai halad át Szabolcs-Szatmár-Bereg megyén. A diplomáciai vezető ma járt először Nyíregyházán, több megyei vezetővel értekezett. A tanácskozások alapján a közeljövőben moldáv-magyar gazdasági és kulturális együttműködések jöhetnek létre. Több mint 12 ezer darab hamis órát foglalt le, majd semmisített meg a Nemzeti Adó- és Vámhivatal Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei vámigazgatósága. A pénzügyőrök augusztus elején a beregsurányi határon kapták el az Ukrajnába induló szállítmányt. A NAV tájékoztatása szerint 680 millió forint bevételtől esett volna el a márka eredeti tulajdonosa, ha ezek a hamis órák piacra kerülnek. A Kölcsei Televízió híradóját látták október 3-án hétfőn. Friss hírekkel természetesen holnap este is várjuk Önöket. Műsorainkért és további hírekért látogassák honlapunkat. Én köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! Holnap borongós időre számíthatunk esővel, kedden észak felől ismét nedves és egyre hidegebb levegő áramlik fölénk, emiatt tovább csökken a hőmérséklet és további esőre számíthatunk. Éjjel erősen felhős vagy borult lesz az ég, eső, zápor várható, az északnyugati szél megélénkül, helyenként megerősödik, reggel általában 10 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben erősen felhős vagy borult lesz az ég, tartós eső várható, az északi szél megélénkül, időnként megerősödik, délutánra 13 fokig emelkedik a hőmérséklet, hidegfronti hatás van térségünkben. Igen, változékony, szeszélyes idő várható ezen a héten, szerdán felhő átvonulások és záporok zavarják a napos időt, csütörtökön ismét nedvesebb, a korábbiaknál is hidegebb levegő éri el térségünket, sokfelé várható eső is, tovább csökken a nappali felmelegedés mértéke. A hét első felében gyakran erős, többfelé viharos lesz az északnyugati-nyugati szél, majd a hét végére csendesedik az idő. Akkor a felhőségbolt mellett már hosszabb, rövidebb napos időszakokra is számíthatunk, de záporok még előfordulhatnak. Pár fokkal erősödik a nappali felmelegedés, de hidegebbek lesznek az éjszakák, fagyra is számíthatunk.